Itt vagyunk újra, folytatjuk a Millás reggelét, és a Forágyi Technológiai Fórum, ami egy hét múlva kerül megrendezésre, kapcsán beszélgetünk iparról és kiberbiztonságról, és a zene előtt azt mondtuk, hogy azzal fogunk foglalkozni, vagy arra várunk választ, hogy milyen típusú támadások azok, amelyek most hát divatosak, vagy trendik a kiberbűnözők körében. Farkas Péter, a Forágyi műszaki vezérigazgató helyettese, és Bánszky Zsolt, a Forágyi IT biztonsági üzletág igazgatója van itt velünk. Nos, akkor folytassuk. Tehát mi most a trend? Milyen típusú támadásokra kell készülnie az iparnak, vagy bárkinek, aki IT-vel foglalkozik? Igazándiból nagyon változatos támadási metódusokat látunk gyakorlatilag iparáktól függetlenül, akár a gyártósorok közelében, akár a klasszikus IT rendszerekben. Mégis azért nagyjából így nyilván a pandémiának is köszönhetően előtérbe kerültek az adathalász típusú támadások, illetve az a zsarolóvírus típusú támadások sajnos még mindig azt tudjuk mondani, hogy reneszánszukat érik, úgyhogy még mindig nagyon-nagyon-nagyon sokat látunk belőlük. Én azt gondolom, hogy ami itt különösebb veszélyt jelent, hogy maga az ilyen típusú támadásoknak a romboló képessége tudhat azzal növekedni, hogyha olyan rendszerek közelébe kerülnek be, amik egyébként aktív, effektív termeléseket végeznek. A közelmúltból hagy hozzak egy példát, mindenki hallott róla, szerintem mindenki beszélt róla, a Colonial Pipeline elleni támadás, bár ott nem az ipari rendszert érte a támadás, de nagyon-nagyon közel volt hozzá, ami miatt le is kellett állítani. Tehát én azt gondolom, hogy bármilyen típusú támadás előfordulhat, ezek most a trendek, ezek jönnek, viszont azért már látunk arra vonatkozó jeleneteket a monitoring rendszereinkből, ami arra utalnak, hogy hát az ipari kémkedés is elindul. Uh-huh. Tehát semmit nem akar, csak az információt. Még nem tudni, mit kezd vele, de az már azért kell. Világos. Nekem az az érzésem így laikusként, hogyha valami ennyire trendszerű, vagy ennyire népszerű, akkor ott az azért van, mert ott érhetik el a legnagyobb hasznosságot a legkisebb ellenállással. Tehát azt gyanítom, hogy a kibervédelem esetleg még foltozgatja ezeket a területeket, még keresi a megoldást, hogy teljes védettséget lehessen biztosítani. Vagy esetleg másképp van ez? Nem, szerintem teljesen jól látod, és az egész láncolatot ugye egyben kell ma már vizsgálni, mert ugye beszéltünk róla már a múlt héten is az ipari terület alapján. A kapocs mindig az ember. Az ipari és az office IT között. Tehát itt aztán tényleg nagyon-nagyon oda kell arra figyelni, hogy ezt a kapcsolódást, ezt az eszközökkel, egy pendrive-val, egy file cserével, vagy valamivel olyan módon tudjuk adott esetben vizsgálni, és olyan módon tudjuk védeni, hogy az egyébként, ugye az előbb említett példánál is, csak az Office IT támadó vírusok, azok semmilyen módon ne tudjanak bejutni az ipari területre. Ugyanakkor pedig a folyamatokat is vizsgálni kell, hiszen egy Office IT-ban lévő számlázórendszer megállása is egy ilyen nagyon gyors ellátási láncban lévő vállalatnál gyakorlatilag nagyon-nagyon gyorsan azt az effektust hozza, hogy a gyártásnak is meg kell állnia. Hiszen hogyha a termékek nem tudják elhagyni a gyárat bármilyen okból, akár számlázási, akár egyéb másokból, ami az ERP rendszerrel összefüggő funkció, akkor bizony az egész gyártást is meg kell állítani, és igazából teljesen mindegy, hogy miért áll a gyár. Ha áll, akkor az nagy kiesés. Abból szempontból nyilván nem mindegy, hogy a rombolási képessége, ahogy az előbb a Zsolt említette, az milyen is volt. Lesz a október 14-én ugye ez a fórum, ami a 4IG technológiai fórum nevet viseli, fókuszban az ipar és kiberbiztonság. Mivel találkozhatnak itt a résztvevők? Van ez az új platform, ugye, aminek a termékcsaládja különböző megoldásait mutatjátok be.
Ugye a Forajupi termékcsaládról beszélsz, a Forajupi brand alatt futó termékcsaládunk az ipari digitalizációs platformunk, aminek folyamatos fejlesztése nyomán az elmúlt 2-3 évben olyan egyenkénti modulokat, olyan megoldásokat tudtunk ügyfeleink problémáira válaszolva kialakítani, amelyek azt gondoljuk, hogy nagyon jó megoldásokat nyújtanak a gyártók, a gyártósorok védelmére, az ipari automatizálás, az ipari robotizálás és az ipari működés védelmére. És hát a másik téma az pedig az örökzöld, ugye maga az IT-biztonság, ahol pedig kihangsúlyozzuk, hogy ezeknél a rendszereknél is nagyon-nagyon fontos a védelem. Úgyhogy külön szekcióban fogunk beszélni a specialitásokról, és közös szekcióban fogunk beszélni a biztonságról, az összekötő kapocsról, ami gyakorlatilag megteremti ezt a koherens egészet egy vállalat működésében. Közben én azon tűnődöm, hogy kinek kellene, vagy kinek kéne ide elmenni, kinek szól. Tehát az iparképviselője és az ottani vezetők, vagy pedig az IT-sok, vagy igen. Pedig válvetve kéz a kézben együtt tolongjanak ott a bejáratnál, és vegyenek részt ezen az eseményen. És egymásra bólogassanak nagyon. Igen, ugye? Igen. Nyilván mi mindenkit szeretettel várunk, tehát hogy nyilván erre ez a jó válasz, én azt gondolom, hogy mindenkit szeretettel várunk, de alapvetően én is azt gondolom, hogy nyilván, ahogy Péter mondta az előbb, két szekciónk lesz, az egyik az inkább iparspecifikus, a másik pedig inkább kiberbiztonság specifikus. Hogy egy picit arról, hogy miről is fogunk a kiberbiztonság specifikus részben beszélni, az mellett, hogy nyilván a közös kapcsolódásokat be fogjuk mutatni, fogunk tudni mutatni olyan megoldásokat, amely nem csak az ipari szereplők számára lehet érdekes. Gondoljunk csak a kritikus infrastruktúrára. Most miben különbözik az, hogy mondjuk nekem egy kritikus infrastruktúrát kell működtetnem, vagy egy ipari gyártósort kell működtetnem, pusztán a cél. Tehát az egyik az profit cél, a másik meg teljesen más cél, de az SLA-k közel hasonlóak. Azok a problémák, amelyek mellett ezeket a kiberbiztonsági folyamatainkat optimalizálni, automatizálni kell, azok a problémák nagyon-nagyon hasonlóak, úgyhogy én pont arra biztatok mindenkit, hogy érdeklődési körének megfelelően, de látogasson el a rendezvényünkre, akár online, akár offline személyes platformon is várunk mindenkit szeretettel, mert szerintem a pénzügyi szektornak, a kritikus infrastruktúrát biztosító szektornak is hasonló problémákkal kell szembenézniük, mint az ipari szektorban, és a kiberbiztonsági részben fogjuk ezeket a fajta technológiákat, ezeket a fajta iparági megoldásokat, vagy best practice-eket említeni és emlegetni. Hát jó, akkor ez tényleg a mindenki, akkor a bankok, a biztosítók, az ipar, a kisvállalat, a nagyvállalat, az IT is a mindenki. Pénzügyi igazgató. Pénzügyi igazgató, igen, így van. Oké, okay, köszönjük szépen. Nálunk van a pénz. Igen, igen. Igen, ők döntenek. Így van, a beruházás nagyságát majd ők fogják kalibrálni. Oké, okay, nagyon szépen köszönjük, és hát sok sikert a rendezéshez, ugye egy hét múlva lesz ez a Forajupi Technológiai Fórum. Köszönjük, hogy beszélgettünk veletek. Farkas Péter volt a vendégünk, a Forajupi műszaki vezérigazgató helyettese, és Bánszki Zsolt, Forajupi IT biztonsági üzletág igazgatója. Szép napot nektek a továbbiakban. Köszönjük, nektek is. Szervusztok, köszönjük. Szervusztok. Na, mi pedig ballagunk tovább rövid hírekkel. Czoller Andi már itt toporog az ajtóban, hogy elmondhassa nektek a legfrissebbeket, aztán pedig visszajövünk, folytatjuk a Millás reggelit autós témákkal. Ugye futómű rovatunk jön, két szakértőnk is lesz, Rónai Horsz László, a Mercarius Flotta Kezelő Kft. Ügyvezető igazgatója és Várkonyi Gábor. Érdekes helycsere történik, mert a vendégünk jön be a stúdióba, a Gábor pedig majd... Hát ő a Zalazónon van, élőben jelentkezik, igen, a Magyar Gépjárműgyártók Szövetségének konferenciájáról. Úgyhogy lesz itt szó minden a csiphiányontól a flotta kezelésig. Műsorunkban termék megjelenítést hallhattak. Tervezés, szervezés, irányítás.